Itt vagyok. Ismételten a T-Mobile-től keresem, meg szeretném kérdezni, sikerül? Hát 4 darabot tudtunk venni. Milyen cégét sikerült megvásárolni? 4 darab 5000-est. Értem. Mondanám, hogy mit kell vele tenni. De nem probléma, hogy nincs meg a 6. Levonjuk az egyik nyereményből a többit, tehát mivel, hogy 15 000 forint lett volna egy főre, azaz 30 000, tehát ön 4 darab 5000-est vásárolt, az 20 000 forint, 10 000 forintot kell levonnunk a nyereményéből. Jó. Jó, tehát akkor mondanám, hogy mit kellene tenni. Akkor ki kellene bontani minden ügyet. Jó. Jó, igen. Majd egy pénzérme segítségével dörzsölje le. Jó, egy pillanat, mindjárt keresünk valamit. Rendben. Jó. Igen. És hogyha ez megtörtént, akkor szólhat. Jó. Megvan a pénzérme. Egy kis türelmet. Rendben. Harmadik is megvan. Megvonnánk vele. Jó, rendben. Tehát, hogyha ez sikerült, akkor 3-asával hallgatom. Az elsőt. Azt mondja, hogy 681, 681. 619, Igen. 538, Igen. 664, Igen. 415 Igen. és 92. Visszaolvasom önnek. 681, 619, 583, tehát 538 elnézést. 664, 415 és 92. Igen. Jó, akkor a következő. Azt mondja 701, 701. 585, Igen. 691, Igen. 480, Igen. 110 Igen. és 34. Hát sajnos nem tudom mindet 3-asával mondani, mert Így van, az végén 2-nek kell maradnia. Jó, akkor a következő. akkor jól csinálom biztos. Azt mondja 487, Igen. 372, Igen. 866, Igen. 294, Igen. 259 Igen. és 12. 12. Igen. Jó, akkor az utolsó. Azt mondja, hogy 548, Igen. 963, Igen. 226, Igen. 937, Igen. 628 Igen. és 95. Jó, akkor most kérem maradjon vonalban, ne szakítsa meg a hívást, kiküldöm az SMS-t.
Halló, vagyok még. Itt vagyok. Említettem, hogy nem kell megszakítani a hívást. Ja, igen. Jó, csak van, csönd van. Tessék? Csak mondom, van csönd volt, azt hittem, hogy valami. Nem, csak a regisztrációt indítom ennek. Itt tetszik önni, József? Igen, itt vagyok. Sajnos rendszerint nem fogadja el a feltöltőkártyákat, a regisztrációt nem indítja el. Hát én most vettem őket, most kapartam le, és ezek a számok vannak rajta. Lenne szíves akkor még egyszer jobban megnézni? Tehát bediktálni. Hát most nem tudom, milyen sorrendben volt, most diktáljam le még egyszer. Igen. Van itt 701, Igen. 585, Igen. 691, Igen. 480, Igen. 110 Igen. és 34. Ez egyezik, amit az előbb mondtam? Igen, egyezik. Akkor De mondom, viszont nem tessék? fogadja el. Akkor 681, Igen. 619, Igen. 538, Igen. 664, Igen. 415, Elnézést, a 619 után 638-at lehet mondani? 538. 538. Mert 681, 619, 538, 664, 415 Igen. és 92. Ugyanezt tisztelte az imént is. Hát jó, idáig most kettőt már visszadiktáltam újra. Így van, de viszont ugyanúgy szerepel, ahogy diktálta az elsőnek. Hát mert ez van rajta kártyán. Így van, de viszont a regisztrációt azt nem tudja elindítani, Hát József. és miért nem? Nem tudom. Hát akkor most potyára vásároltam kártyát. Bár nem potyára, mert végül is majd föltöttem a telefonomra. Tehát akárhogy próbálom elindítani ezekkel a regisztrációt, nem megy. És akkor megpróbáljam rátötteni valamelyiket az én számomra? Hogy elfogadja-e? Sajnos sehogy nem felel meg. Csak annyit ír ki rendszerünk, hogy a megadott feltöltőkártya azonosítószáma nem létezik. Ilyen nincs. Hát most vettem. Hát jó, akkor megpróbálom, rátöttem egyik 5000-est az én Egy telefonomra. pillanat, megpróbálom regisztrálni még egyszer. József, jól megtetszett törzsölni? Tehát lehetséges, hogy egy számot rosszul nézed, mondjuk a 6-os helyett 8-as. Na jó, megvan dörzsölve. Föltettem direkt a szemüvegemet is, mert már sajnos kell. Csak nem tudom, hogy lenne szíves még egyszer megnézni. Egy kicsit esetleg, ha megdörzsölné még jobban. Hát megpróbálhatom. Rendben. Hát ez már le van csontig. Másik is.